Sziasztok, én Badinszky Bence vagyok, a PI-nek az egyik alapítója, és ebben a videóban kifejezetten azt szeretném megmutatni, hogy hogyan tudtok a platformunkon fizetési meghagyást indítani tényleg 5 percen belül. A lényege ennek az egész szolgáltatásnak az, hogy egy kicsit lerántsuk a leplet arról, hogy jogi lépések, jogi ügyintézés, és a vállalkozásokat Magyarországon, benneteket abban segítsünk, hogyha van egy olyan jogi lépés, amit meg kellene tennetek, nem mindennel kelljen már ügyvédet felhívni, ügyvédhez szaladgálnotok, és ezáltal egy csomó idő elmegy vele számotokra, hanem legyen olyan platform, ahol olyan egyszerűen, mintha rendelnél egy pizzát magadnak, el tudsz indítani egy olyan jogi ügyet, amit szeretnél. A fizetési meghagyás ugye arról szól, hogyha tartoznak neked, akkor azután, hogy felhívtál, telefonálgattál neki, e-mailezgettél neki, de még mindig nem fizetett, akkor legyen rá egy állami, hivatalos közjegyző által kibocsájtott jogi lépésed, aminek értelmében közjegyzők és a végén a végrehajtók fognak dolgozni a te pénzedért. Ez a fizetési meghagyás. Nagyon népszerű eszköz, közel 500 000 darab indul az országban, és a mi platformunkon itt pár perc alatt el tudod indítani. A folyamat a következő. Rákattintasz tovább az ügyindításra a gombra, itt megadod az e-mail címedet, én most egy ilyen teszt e-mailt fogok használni erre. Amint megadod az e-mail címedet, egy pillanaton belül meg is érkezik a fiókodba a megerősítő, aktivációs link, itt kérlek kattints rá az aktiválom a fiókomat gombra, itt annyi a teendőt, hogy beírod a nevedet, illetve a jelszavadat, és gyakorlatilag a regisztráció az készen is van. Ahhoz, hogy ügyet tudjál indítani, létrehozzuk a hitelezői fiókodat, ami magyarul a céged. Ide most beírjuk a mi saját cégünket, a példa kedvéért. Nem kell bepötyögnöd semmi adószámot, stb., hanem mi lerántjuk a céginformációs rendszerből, neked előtöltjük, hogy még gyorsabb legyen. A székhellyel ugyanez a helyzet, megvannak a bankszámladatok is, és itt pedig csak annyit látsz, hogy egyébként az alap hangnemed az milyen lesz a fiókban, ezt később tudod állítani, ez a felszólításoknak a hangnemére vonatkozik. Itt most egyébként ebben semmi dolgod nincsen ezen a lépésen, úgyhogy nyugodtan kapcsold, vagy kattints rá erre a befejezés gombra. Ebben a pillanatban körülbelül 2-3 perc telt el, készen van a fiókod, és akkor indíthatjuk is az ügyindítást, a fizetési meghagyást. 3 termékünk van, de itt ami érdekes lesz most a fizetési meghagyás. Nagyon egyszerű folyamatról beszélünk, innentől kezdve 1 perc és vége. Meg kell adnod, hogy ki az, aki tartozik. Mondjuk most itt egy teljesen random Kft-t, mondjuk ezt a Kft-t kiválasztjuk, tegyük föl, ő tartozik neked, ő az a vevőd, aki nem fizetett időre, fel kell vinned egy számlát, ami most egy ilyen példa, a PDF lesz általam, ide feltöltöd a számládat, megadod ennek az összegét, és megadod, hogy mikor járt le. Több követelést is hozzáadhatsz, de ez nem kötelező. Itt most a példában egy követelésből áll az egész ügyed, egy számlából magyarul. Amint ezt elmentetted, tovább mész az összegzésre, ahol látod egyébként a megadott adatokat, itt látod a teljes követelést is, ez ugye azért magasabb, mint a követelések összeg, mert ez a számlának az értéke, és ehhez még hozzászámolódik az ügyindítási díjad, ami szintén a követelés része lesz. Magyarul sikeres behajtáskor minden előzetes költségedet visszakapod, amit most be kell fizetned, még azt is abban az esetben visszakapod. Itt a törvényes kamatokat is felveheted, ha szeretnéd, illetve a 40 euró behajtási általány is egy opció, felveheted, hogy a gondolod, ezt vállalkozások között tudják felszámítani az emberek, úgyhogy ha te a vevőd egy cég, akkor releváns ez számodra. Hogyha mindent rendben találsz, akkor tovább a fizetési opciókra, ahol már csak tényleg be kell fizetned az ügyindítási díjat, vagy bankkártyával, vagy átutalással is fizethetsz nekünk, és a fizetés mostra kell kattintani, vagy ha díjbekérőt kérsz átutalással fizetni, akkor pedig erre a gombra. Ez a folyamat vége. Amint megérkezett az ügyindítási díj hozzánk, mi legeneráljuk a kérelmet, beadjuk a hatóságokhoz, és a fiókodban élőben tudod nyomon követni az ügyedet, státuszokat és teendőket, mindent egy helyen látsz. Egyébként annyit még elmondok, hogy mögöttünk is saját jogi csapat van, ügyvédi partnerekkel dolgozunk együtt, úgyhogy a jogi biztonság az 100%-os, emiatt nem kell aggódnotok, úgyhogy köszönjük, hogyha ezt a szolgáltatást választjátok, és reméljük, hogy sok időt tudunk ezzel spórolni nektek. Sziasztok!